A 90-es éveknek a közepe táján jelent meg Magyarországon, de hát persze akkor már a világon ez egy elterjedt gyakorlat volt, hogy úgynevezett melegvizes napkollektorokat építsünk, amelyik elsősorban a háztartásunkban a használati melegvíz igényünket elégíti ki. Én most arról szeretnék beszélni, hogy házilag hogyan tudunk ilyet előállítani, mert hát, hogy nagyon sok embernek nincs erre pénze. Ennek az egész napkollektornak a lelke egy csőkígyó, egy rézcső, amit ugye elég nehéz meghajlítani, mert ugyan a réz az meglehetősen puha, csak hogyha össze-vissza hajlítgatjuk, akkor megtörik a cső, és a keresztmetszete, ugye az már nem kör alakú lesz, hanem valamilyen alakú. Na hát ennek a szabályos hajlítására szolgál ez a pad, ami hát úgy működik, hogy így egy darabig ezt kézzel meghajtjuk, majd pedig van egy kar, aminek a segítségével tudjuk ezt anélkül meghajlítani, hogy a csőnek a átmérőjében valamilyen problémát okoznánk. Így már ez kész is van, és akkor értelemszerűen folytatjuk ezt ebbe az irányba. Hát és így tovább, egészen addig, amíg egy csőkígyót kapunk. Amikor megkaptuk ezt a csőkígyót, akkor ezt innen leszereljük, és akkor átmegyünk egy másik munkapadhoz. Következő munkafázishoz ez a munkapad kell. Ez egy leszorító, az előbb meghajlított csőkígyót egy rézlemezhez szorítjuk ezeknek a rúgós tappancsoknak a segítségével, majd pedig oda forrasztjuk a lemezhez magát a csőkígyót. Hogyha ez megtörtént, akkor a lemezt is és a csőkígyót is úgynevezett szolárlakkal lefessük, és hát persze ez már jó régen itt áll, már egy kicsit megkopott, és hát akkor egy ilyen fekete felszínt kapunk. Ezt a rézlemezt, amire rá forrasztottuk ezt a csőkígyót, és itt lefestettünk, azt belehelyezzük egy fa keretbe, és ezt a fa keretet alulról, mint lehet látni, valamilyen szigetelő anyaggal, hát valamilyen kőzetgyapottal, hogy viszonylag környezetbarátabb legyen, alulról leszigeteljük, majd pedig felülről egy polikarbonát lappal beborítjuk, ugye, mert a nap ezen keresztül halad, és itt a fekete lemez és cső elnyeli a meleget, és a meleget ugye a polikarbonát lap bent tartja a lemez és a rézlap között. Ha ezt a tetőre akarjuk szerelni, már pedig általában oda szoktuk, akkor ugye még egy valamilyen fémlemezzel körbe borítjuk. Sokan szerelik ezt csak magára a tetőre, valamilyen tartóra, és vannak olyanok, akik pedig hát egy cserép helyett, akkor azzal lehet spórolni, tehát magának a tetőnek, mint szerkezeti eleme fog összeállni. Hát ezt így házilag barkácsoltuk össze annak idején, a 90-es években. Az országban több ilyen műhely létezett, ahol kalákák, emberek összeálltak, ugye, és akkor egy hétvégén összeszerelték maguknak a kollektorukat. Miután túl vagyunk azon, hogy felszereltük az elkészített sík kollektorokat a háztetőre, akkor
Hát most jön a házilag bonyolultabban kivitelezhető része, hiszen ugye arról beszéltünk, hogy az a víz, amit ott a napkollektor felmelegít, azt valahol nekünk tárolni kell. És ráadásul, miután az a külső hőmérséklettel érintkezik, télen is az a felület, és éjszaka megfagyhat benne a folyadék, ezért az úgynevezett primér kört azt általában fagyálóval szokták feltölteni. Persze vannak olyan kollektorok most már, a modernebbek és a drágák, amelyek elejtik a vizet, és erre nincs ott szükség, de ezekben a rendszerekben a primér kört fagyálóval szoktuk feltölteni, és az úgynevezett szekunder kör, ami pedig maga a használati melegvizet biztosítja a konyhába a mosogatáshoz vagy a fürdéshez, azt egy hőcserélővel cseréljük ki. Hát ez lehet külső hőcserélő, itt külső hőcserélővel van megoldva, ugye itt bejön a primér körbe a melegvíz, és itt a hőcserélő, ez a két hőcserélő az, amelyik a hőt átveszi, és onnan ebbe a puffer tartályba szállítja el a melegvizet. Természetesen annak megfelelően, hogy hány főt szolgálunk ki melegvízzel. Általában, hogyha egy családnak a használati melegvízellátását szeretnénk biztosítani, ott elegendő egy körülbelül 300 liter melegvíz, amit 60-70 fokra melegítünk fel egy napkollektorral. Ez egy nagyobb létesítmény, és ez az egyik oka annak, hogy itt egy nagyobb puffertartályt használunk, és erre akkor is szükségünk van, hogyha netalán a fűtésre is szeretnénk rásegíteni. Ugye itt nagyon nagy hőmérsékletű forróvizet, különösen télen nem tudunk termelni, de látni kell ennek a hasznosságát. Tehát, hogyha tegyük fel még szórt fénybe, amilyen most, tehát alig van napfény, keletkezik egy 35-40 fokos víz, vagy akárcsak egy 30 fokos víz, nem mindegy, hogy a kazánunkba milyen hőmérsékletről indít ez a felfűtés, és általában ezeket a így termelt, viszonylag nem magas hőmérsékletű vizeket nem is a kazánnak szokták továbbadni, hanem direktbe táplálják be falfűtésként vagy padlófűtésként, és ez egy nagyon jó temperáló hőmérsékletet biztosít, amire hát célszerűen akkor szoktunk egy radiátorra ráfűteni, amikor éppen arra szükség van. Vannak ennél még egyszerűbb kollektorkészítési módok is, és akkor most megmutatok egy ennél sokkal egyszerűbb módot. A nap energiájának a hasznosításához a legegyszerűbb mód, és valójában talán a legkörnyezetbarátabb is, hogyha a sörös dobozt újra hasznosítjuk, miután értelemszerűen megittuk belőle a sört. Egy baráti társaság hát egy pár nap alatt megiszik annyi sört, amennyi ahhoz szükséges, hogy egy ilyen úgynevezett sörkollektort összeállítsunk, és akkor természetesen ez a kis alumínium dobozka sem terheli olyannyira a környezetet. A legnehezebb ebbe az egészbe, hogy ezt kivágjuk úgy, hogy egyrészt ne roppantsuk össze a sörös dobozt, másrészt ne szenvedjünk balesetet, tehát ehhez egy célszerszámot érdemes legyártani, majd pedig amikor elkészítettük ezeket, itt most mi előre kivágtunk néhány ilyen sörös dobozt, akkor bármilyen olyan ragasztóval, amelyik jó ahhoz, hogy ezt össze tudja ragasztani, akkor ezeket szépen egymásba ragasztjuk. És ott egy kicsit várunk, amíg természetesen megszárad. Majd pedig, amikor kellő hosszúságba összeraktuk ezt a
szerelvényt, akkor valamilyen festékkel, ami természetesen ezen a felületen meg is marad. Fontos, hogy a ragasztó az hőálló legyen, mert azért reményeink szerint majd működni is fog, és ott nagyon nagy meleg keletkezik. Másrészt pedig ennek a festéknek matnak kell lenni, hogy ne visszaverje a fényt, hanem elnyelje. Miután összeragasztottuk a sörös dobozainkat, és lefestettük őket, akkor most már csak az a feladatunk, hogy ugyanúgy, mint a síkkollektornál egy ládába belehelyezzük, és karboxil lemezzel lefedjük a tetejét. Itt tudom ezt megmutatni önöknek. Tehát itt vannak szépen sorba a befestett sörös dobozok, ugye alatta a szigetelés, majd pedig egy fényvisszaverő réteg, és hát természetesen a karboxil lemez. Amint lehet látni, ugye ez alulról ki van fúrva, itt szívja fel a hideg levegőt, a meleg levegő értelemszerűen felfel áramlik. Az egy külön tudomány, és majd erről is beszélni fogok, hogy hogyan kell tájolnunk, hogyan kell elhelyeznünk a napkollektort, milyen szögbe kell ezt felállítanunk ahhoz, hogy a legjobb hatékonyságot tudjuk elérni. És még a levegős kollektorokról, vagy a sörkollektorról azt szeretném mondani, hogy az a csőkígyós kollektor, amiben vizet melegítünk, és a használati melegvízellátásunkhoz használjuk főleg, vagy akár még rásegít a fűtésünkre, ez a két dolog ez nem ugyanazt tudja. Ez meleg levegőt termel, ugye az pedig meleg vizet, és hát a meleg levegővel nem a vizet fűtjük, hanem a lakásunkat. Hogyha megfelelő módon a lakásunknak a déli fala mellett elhelyezünk ilyen saját magunk által készített sörkollektorokat, és itt alul nem a külső levegőt, hanem a lakásunkban lévő levegőt vezetjük be, akkor ugye az történik, hogy egy ventilátorral cirkuláltatjuk, újra és újra cirkuláltatjuk a lakásunknak a belső levegőjét ezeken a csöveken keresztül, akkor ez felmelegszik, és értelemszerűen felmelegíti a lakásunknak a levegőjét is. Most minden ilyen napkollektorban azért az a probléma, hogy a nap nem feltétlenül akkor süt, amikor mi fűteni szeretnénk, vagy meleg vizet szeretnénk, és bizony az ilyen levegős kollektoroknak az egyik problémája az, hogy nincs lehetőségünk arra, hogy a hőt elhelyezzük, pufferoljuk valahol. Nagyon fontos, hogyha elkészítettük akár a síkkollektorunkat, akár ezt a bizonyos sörkollektort, hogy helyes dőlésszögbe állítsuk be, és helyesen tájoljuk. Magyarországon az optimális tájolása, hogyha dél-nyugat, dél-kelet irányba a tájolás úgy valósul meg, hogy a déli tengelytől 30 fokba néz kelet felé, és 60 fokba nyugat felé. És ezen kívül pedig nagyon fontos a kollektornak a dőlésszöge, hogyha nyáron, tavasztól őszig időszakban egy ilyen 46-48 fokos dőlésszöget kell biztosítanunk, és télen pedig, ugye tekintettel arra, hogy a nap lényegesen alacsonyabban jár, ezért itt a dőlésszög az 60 fokos. Az emberiségnek a teljes éves primér energia felhasználása az 12 milliárd tonna kőolaj-egyenérték. Hogyha azt nézzük, hogy a nap mennyi energiát sugároz a Föld teljes felszínére, akkor ez ennek a számnak a 11 000-szerese. Magyarországon rosszabbak a sugárzási viszonyok, de ennek ellenére azt látjuk, hogy úgy nagyjából 1100 petajoule Magyarországnak évente az energia felhasználása, és viszont ugye 418 000-nél valamivel több petajoule az, ami az ország teljes felületét eléri. Tehát ez jelentősen mintegy 400-szor több
mint az az energiamennyiség, amit felhasználunk. Persze, hogyha ezt hasznosítani szeretnénk, akkor az ország egész felületét le kellene fedni ilyen hasznosító berendezésekkel, de hát erre nincs is szükség. Másrészt pedig hát ezen a térképen még azt is láthatjuk, hogy az ország területén belül is mások a sugárzási viszonyok. Itt nagyjából ugye az Alföld közepén lehet mondani, ahol a legkedvezőbbek a feltételek a hasznosításhoz, de a gyengébb sugárzási viszonnyal rendelkező részek is alkalmasak erre. Hogy mennyit tudnánk megtakarítani, hogyha ezt a beérkező napenergia mennyiséget felhasználhatnánk, akkor hogyha ezt 2006-os áron, a nappali áram tarifára vonatkoztatjuk, akkor egy négyzetméteren 47 000 forintot tudnánk megtakarítani, illetve hogyha ezt gáztarifára vonatkoztatjuk, akkor ez 17 000 forint lenne. Hát értelemszerűen megint csak ugye a hasznosításnak a hatásfoka nem tenné lehetővé ennek az optimális mennyiségnek a kihasználását, de mégis jelentős energiát takaríthatunk meg, illetve hát pénzt takaríthatunk meg. Hogyha ezt a fűtőolajra vonatkoztatnánk, akkor 75 liter fűtőolajat tud egy négyzetméter napkollektor megtakarítani. És itt azért az a nagyon fontos, hogy nem csak ezt a bizonyos ugye, számunkra korlátozottan rendelkezésre álló fosszilis energiaforrást spóroljuk meg, hanem nem szennyezzük a környezetet sem széndioxiddal, sem pedig kén-dioxiddal ebben az esetben.